Sziasztok! Szeretettel üdvözlök mindenkit, Tamás vagyok. A mai adásban egy Technics erősítőt fogok nektek bemutatni. Ezt az erősítőt 1990 és 92 között gyártotta a cég, típus szerint az SU810-es, amely nemrég került hozzám. Amint látjátok, a készülék igen jó állapotban van. Az előlapja nagyon szép, attól függetlenül, hogy már elmúlt 30 éves. A tetején található néhány apró sérülés, de ezek nem jelentősek. Kívülről a készülék inkább csak paros volt, ezt egy alapos törölgetéssel el lehetett távolítani. A burkolatot tartó csavarok nagyon meg voltak húzva, ebből arra következtetek, hogy ez a készülék még nem volt szétszedve, de lehet, hogy aki utoljára javította, az ennyire meghúzta a csavarokat. Belül vastag porréteg fogadott mindenhol, és pókháló, de ezen kívül minden jó állapotban van. Az összes kondenzátor és ellenállás is. Én úgy érzem, hogy ez a készülékhez még nem volt hozzányúlva. A készülék szétszedése nagyon egyszerű, a legtöbb dolog egyébként csavarozva van benne. Azért kellett még szétszedni a készüléket, mert az összes gomb és pótméter sercegett és recsegett, ezeket meg kellett tisztítani, illetve ezt a tömérdek mennyiségű port is el kellett belőle távolítani. A készülék belsejében puritán egyszerűséget találunk, nincsen túl bonyolítva semmilyen áramkör benne. Természetesen elég sok forrasztási hiba volt már, ezeket ki kellett javítani. Miután eltöltöttem vele néhány órát, összeraktam, és azóta is tökéletesen működik. Az SU jelölés az akkori sorozatnak a belépő szintjét jelöli. A 810-es volt ennek a tetején, utána az SUV széria következett, ami a középkategóriát jelölte már akkoriban. A készülék jobb oldalán található a forrásválasztó kapcsoló, amely igen határozott, és négyállású, alatta találhatjuk a kazettás magnóknak a kapcsolóit, ezek itt külön kaptak helyet. Mellette balra található a loudness gomb, balra tőle a hangszintszabályzó gomb, amivel ki és be lehet kapcsolni a hangszintszabályzást. Mellette található a balanszszabályzó, magas és mély hangszintszabályzó gomb. A készülék bal oldalán kapott helyet a hangszóró választókapcsoló, ugye A vagy B, vagy A és B hangfalakat választhatjuk, mellette van fejhallgató csatlakozó, fölötte pedig a bekapcsoló gombot és egy állapot visszajelző ledet találunk. A hangerőszabályzót a készülék előlapjának középpontjától enyhén jobbra tolva helyezték el. Az erősítőnek van néhány típusbetegsége, ilyen például a forrásválasztó kapcsoló, ami ha elkoszolódik, produkálhat olyan jelenséget, ami nálam is előfordult, hogy forrásválasztás után nem szól az erősítő egyik fele. A másik a hangerő szabályzó, ami szintén problémás lehet. Ezek a hibák tisztítással orvosolhatóak. Az erősítő a belépő szintet képviseli, így nagy elvárásokat nem támaszthatunk irányában.
A belső felépítése nagyon minimalista, ilyen levegős belsővel rendelkező erősítőt még nem láttam. Még a Harman Kardon PM635 erősítő is több alkatrészt tartalmaz, amit néhány éve vásároltam. Korban hozzáillő lemezjátszót választottam, az SLQD33-at egy EPC P33-as hangszedővel, a lánc végén a Dual CL1050-esek álltak. Nem csak analóg forrást használtam a tesztben, hanem egy Pioneer BDP 180K Blu-ray streamer lejátszót is. A meghallgatott albumok Dire Straits, John Coltrane és Kenny Burrell, Nora Jones, ezen kívül különböző elektronikus zenék streamelve. A különböző albumok kivesézése helyett inkább azt mondanám el, hogy mik a közös pontok, amit mindegyik LP hallgatása közben azonosnak éreztem. Az erősítő tisztán szól, nem lehet észrevenni semmilyen piszkolódást a hangjában. Viszont egy enyhe visszafogottságot tapasztaltam. A frekvenciatartomány széleit finoman lekerekíti, de ettől függetlenül a magas hangok jól szólnak, de nem fényesek. A mély hangok nekem tetszettek, határozottan, jól kontrolláltan szólaltak meg a duál hangfalakon. A hang tónusában érezhető egy kis melegség, de ez nem jelentős. A virtuális színpad nekem szűknek hatott. Digitális forrásból hallgatva a felsoroltak többségét nem érezni, de a szűk térérzete megmarad. Volt néhány zeneszám, amiben kifejezetten jól szerepelt az erősítő. Ilyen például a Nightmares on Wax, Your Wish című száma. Az erősítőt önmagában hallgatva ezek a jellemzők nem kapnak akkora hangsúlyt, nem észrevehetőek, nem zavaróak. Csak akkor válnak érzékelhetővé, ha összehasonlítjuk egy kategóriával jobb erősítővel. Egy jól megválasztott forrással és hangfalpárossal egy jó belépő rendszert lehet köré építeni, amit hosszú távon lehet hallgatni. Van még az ár, ami nagyban befolyásolhatja a döntést, hogy vásároljunk-e ilyen erősítőt, vagy nem. Én piaci ár alatt jutottam hozzá, így ebben a formában igen, megéri. De ha a piaci ár tetejét nézzük, ami körülbelül 35 000 forint, akkor már el kell gondolkodni, mert kicsivel többét belefuthatunk egy komolyabb erősítőbe, akár márkán belül is. De tesztelés nélkül ne vásároljunk audio berendezéseket, ha van rá lehetőség, hallgassuk meg a kiszemelt készüléket, mert végső soron az számít, hogy tetszik, amit hallunk, vagy nem. Köszönöm a figyelmeteket, találkozunk legközelebb.